Mit YouTube, hello mindenkinek, ez itt a fiad Ronyesz, és ezúttal megint egy kicsomagolós videóval jelentkezem. What's up YouTube, hi y'all, it's your boy Ronyesz, and this time I'm checking in with an unboxing video again. Ezúttal a kicsomagolandó tárgy egy Wifi minősítésű Wifi router az Asus-tól. Ez egy TUF Gaming Wifi 6 minősítésű Wifi router. So the item to unbox this time is a Wi-Fi 6 certified Wi-Fi router from the Asus or Asus or how they tell it. And this is a TUF Gaming Wi-Fi router. Kezdjük is el kicsomagolni. Let's start to unbox this. Na, ezt ki is csomagoltuk. Okay, so we unboxed this Okay, tehát akkor ez egy TUF AX5400-as Wifi 6 minősítésű router, vagy TUF Gaming TUF AX5400-as. Okay, so it's a TUF Gaming TUF AX5400 Wi-Fi 6 certified router. Azt írja, hogy a legfrissebb Wi-Fi standardet támogatja,
It says it supports the latest Wi-Fi standard. Találtam magyart is. Támogatja a legújabb Wi-Fi szabvány 802.11 AX Wi-Fi 6 és 160 Hz sávszélességet, hogy növelje a teljesítményt és hatékonyságot. Supports the latest Wi-Fi standard AO2, 11 AX Wi-Fi 6 and 160 bandwidth to increase capacity and efficiency. Faster and more stable wired gaming, gyorsabb és stabilabb vezetékes kapcsolat. Dedicated gaming LAN port keeps gaming device connected to top priority on your network. Dedikált játék LAN port ad az eszközöknek csúcs, magas prioritás a hálózaton. Just connect your gaming PC or console to enjoy a stable online gaming experience without lag and disruptions. Nem tudom, mit jelent a disruption, de az addig egész biztos, hogy csak csatlakoztasd a gépedet vagy konzolodat, hogy élvezhessd a stabil online játék kapcsolatot lag nélkül, és nem tudom, mi ez a disruption. Team up with friends in 3 easy steps. Kerülj be egy csapatba 3 baráttal, nem. Alkossatok csapatot barátaiddal 3 könnyű lépésben. Paul forwarding is critical for gamers to avoid the awkward situation of not being able to team up with friends. A port átirányítás kritikus a játékosoknak, hogy elkerüljék a furcsa szituációkat, hogy nem tudnak csapatot alkotni a barátaikkal. OpenNet and TUF Gaming AX5400 allows you to team up with friends in 3 easy steps, eliminating frustrating and complicated manual configurations. Nyílt, nem tudom, ez a NAT, a TUF Gaming 5000, a TUF Gaming AX5400-on engedély felhatalmaz, hogy csapatot alkossatok barátaitokkal 3 könnyű lépésben, véget vetve a frusztrációnak és a komplikált konfigurációnak. Gaming in every corner of your home. Játék minden sarokban az otthonodban. Asus AI Mesh system is an innovative router system creating
a whole home Wi-Fi network using multiple Asus routers. Asus AI Mesh rendszer egy innovatív router rendszer, ami egy teljesen új otthoni Wi-Fi hálózatot alkot több Asus routerrel. AI Mesh is powerful, flexible, and you can use a mix of Asus router models. AI Mesh erős, hajlékony, és kever Asus router modelleket tud használni, ezt hogy mondjam, mix of Asus router. Mégis több Asus router modell tud használni. It gives you time saving central control and seamless roaming capability. Idő mentő, time saving. Időtakarékos központú vezérlés, folytonos, nem tudom, roaming, tehetség, vagy nem tudom, hogy mondjam, capability, mindegy. AI Mesh system is Wi-Fi you can rely on for all your devices all the time. Az AI Mesh rendszer Wi-Fi, amire bármikor, amire támaszkodhatsz minden eszközön, minden időben. Next Gen Wi-Fi 6 technology, Next Gen Wi-Fi 6 technológia, TUF Gaming AX5400 leverages Wi-Fi 6 to deliver faster and more stable internet to the growing multitude of smart devices in your home. The faster speed, higher network efficiency and capability free you to connect as many devices as you need while enjoying the top Wi-Fi speed. TUF Gaming AX5400, mi ez a leverage? Nem tudom. Wi-Fi 6 szállítja a gyorsabb, stabilabb internetet, hogy több és okosabb eszközök nőjenek az otthonodba, vagy nem tudom, legyenek az otthonodba. Gyorsabb sebesség, gyorsabb, magasabb hálózat teljesítmény és kapacitás felszabadít, ha jól értem, hogy csatlakozhass annyi eszközt, amennyit csak szeretnél, hogy élvezd, tehát mi alatt élvezed a top Wi-Fi sebességet. Faster up to 2 times, kétszer gyorsabb, AO.11 AX4x4 up to 5400 megabytes per sec. 802.11 AX4x4-es 5400 megabit per sec sebességig. AO2.11ac 4x4 up to 2700 megabyte per sec. 802.11 AC 4x4 2700 megabit per sec sebességig.
Hát ezt gondolom a két sávon, hogy milyen mekkora sebességet lehet elérni. Network efficiency up to 4 times higher. A hálózat teljesítmény 4-szer magasabb van, ha jól értem. De amúgy meg itt van, ezeket olvastam föl, és igyekeztem fordítani, amennyire tudtam. Okay, so these were the texts that I read, and I tried to translate it for my Hungarian viewers. I did my best to translate them to Hungarian. Okay. Ja, meg még előtte még ezt is olvastam és fordítottam nektek. And of course I read these before those text from the backside, and I did my best to translate it to my Hungarian viewers. Itt elnézést. Itt egy ábrán mutatják, hogy micsoda, melyik portok, micsoda. Power DC in port, tehát az a hálózati csatlakozó, power button, ez meg a főkapcsoló, tehát az on-off kapcsoló lényegében, USB 3 port, tehát USB 3-as port, Gigabit LAN 1 to 4 port, 4 gigabit LAN port, egy WAN port, WPS button, reset button, WPS és reset gomb. Specifikációk, interface type 1 time gigabit WAN, 1 gigabit WAN port, 1 gigabit WAN port, 4 gigabit LAN port, 4 gigabit LAN port, 1 USB 3 port, 1 USB 3 port, hát ezeket a portok az a kezelőfelületről, amit már mutattam is, meg olvastam nektek. Okay, so these are the ports that I have already showed you. Antenna, 6 non-detachable antennas, 6 nem leválasztható antenna, memória 256 mega flash and 512 256 mega flash és 512 mega DDR3-as RAM. RAM 256 MB flash and 512 DDR3 RAM. Operating frequency, tehát működő frekvencia 2,4 GHz-es és 5 GHz-es. Operating frequency 2.4 GHz and 5 GHz. Encryption, ez nem akarok hülyeséget mondani, de azt hiszem, hogy az encryption az tömörítést jelent, nem vagyok benne biztos. VPA to VPA3 personal.
Nem. Ez ilyen biztonság, tehát jelszóval védhető, ha jól értem. Okay, so encryption, if I get it well, then you can protect it with the password. VPA, VPA2, VPA3 personal, VPA, VPA2 enterprise, VPS, Wi-Fi protected setup. VPA, VPA2, VPA3 személyes, VPA, VPA2 enterprise, hát nem tudom ezt hogy fordítsam. VPS, Wi-Fi védett, Wi-Fi védett beállítás. Hát a maradék már nem fontos. Itt írja a súlyát, a dimenziókat, az adapter feszültségeit. The rest are not really important. Weight, dimensions, power adapters, data rate. Na oké, most, hogy mindent felolvastam a dobozról, szedjük ki a dobozból. Okay, so that I read everything from the box. Let's get it out from the box. Hol nyílik? Where does it open? Aha! Meg vagy. Got you. Antenna Wi-Fi helper tip. Advanced Wi-Fi helper tip, bocsánat. Hát advanced az fejlett, vagy hogy mondjam, fordítsam, Wi-Fi segédtippek. App setup instruction. Ez meg appnak a beállítás utasításai. Hát igen, nekem azért kéne egy szerelő, nem akarok kontárkodni. Okay, so I will need a mechanic. I don't want to do stuff that I don't know how to do. Igen. A csomagban még itt található maga a Wi-Fi router, a kábelei, még több könyv és a hálózati csatlakozója. Okay, so in the package there are the router, more cable, ez a nethez szerintem. I think it's for the net to connect it. Itt hagyja ezt modernre csatlakoztatni, ha jól gondolom. Töltője, jöjjön nem töltő, hálózati csatlakozója, power connector, or how should I say it, to connect it to the power wall outlet. Oké, tehát így néz ki. Oké, végezetül még azt kell elmondanom, én ezt a routert a VR headsetem miatt vettem, mert próbáltam, hogy hívják már,
Oculus Link kábellel összehozni, tehát hogy próbáltam Oculus Link kábellel játszani Steam VR játékot, de egyszerűen nem tudtam megfelelő stabil kapcsolatot összehozni, próbálkozok vele, hogy hát ha vezeték nélküli kapcsolat jó lenne. Okay, so I need to tell you that I got this router because I want to use it with my VR headset. I tried to play Steam VR games. Sorry, I only have one VR game, Steam VR game. So I tried to play my Steam VR game, but I couldn't play it because I couldn't get a stable connection with the Oculus Link cable. Now I want to try to play that game in a wireless connection with this router and using the app that I bought for my headset, the virtual desktop. Igen, tehát szóval megpróbálom majd az egyetlen Steam VR játékomat játszani ezzel a routerrel vezeték nélküli kapcsolatban, ezt a routert és egy alkalmazást használva, amit vettem a VR headsetemhez, amit úgy hívnak, hogy virtual desktop, virtuális asztal, magyarra fordítva. Remélem, hogy élveztétek a videómat. A legközelebbi alkalomig. Viszontlátásra. Sziasztok! I hope you liked my video, and until the next time, see you all. Bye.